Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a most látható műsor kulturális sokkot és utazási rohamokat okozhat, ezért megtekintését minden korosztálynak ajánljuk. Sziasztok, hatalmas nagy szeretettel köszöntelek benneteket a Dunántúr filmem harmadik epizódjába, ahol hát innen Neszméről kezdődik a film. Hát akit érdekel, hogy milyen lehet az általéri kerékpárút, milyen lehet, akit érdekel, hogy hol lakhatott Samu az Európában is híres ősemberünk vértes szőlősön, azt is megnézzük. Aztán bebarangoljuk egy picit a gerecsét, elkerékpározunk a Bokodi úszófaluhoz, és még egy igazi orosz lányt is meg fogunk látogatni. A napot pedig, ha minden igaz, akkor egy igazi várlátogatással fogjuk zárni Csókakőn. És akit mindez, vagy az orosz lány felizgatott, az tartson velem.
beértem Dunaalmásra, és szokásos reggeli feladat, hogy ami ABC-t kellene keresni, természetesen, hát én már ismerem magam, és már tudom, hogy itt volt egy az előbb, az orrom előtt, csak megállt három motoros, és ott bőgették, és valahogy nekem összeegyeztethetetlen a reggeli csend ezzel a rohadt motorbőgéssel, úgyhogy eljöttem. Hát az van, hogyha általérre bemegyek, az tatáig se kép, se hang, és van összesen egy műzi szeletem. És az igazság, hogy a vacsora az kimaradt az éjszaka. Tehát olyan nagyon sokaknak abból áll a biciklit, hogy esznek, isznak. Ez egyik rejtett cél, nekem nem ez, én letojom, tehát csak valamikor már muszáj, mert érzed, hogy így kiírul a tank. Közben is jelzi tatát, és ahogy itt van bicikli út, azt hiszem ezt kerestem, de láttam egyébként, amikor repültünk, ott elkereszteztem, úgyhogy lehet, hogy egyébként már sokkal hamarabb fel tudtam volna rá menni. Na nézzük, 2-es, 6-os, azt mondja, hogy Komárom almás fűzítő, hát az az, ami nem kell nekem. Úgyhogy, és hát amiről nem tudtuk, hogy ma lett volna egy másik nagyon-nagyon fontos találkozó, ami évek óta terveződik, és gyakorlatilag szinte centiméterekre lettünk volna egymástól. Méghozzá Velekei Balázssal kellett volna találkozzak. Közben azt nézem, hogy ez nekem nem jó itt. Vagy de? De jó lesz, igen, mert arra kell menjek, jó. Szóval a Balázssal most találkoztunk volna életünkben először. Már telefonon egyébként tartjuk a kapcsolatot már legalább 2 éve, és most ők innen családostól jönnek szemből a szlovák oldalon, és Komáromba futottunk volna, hogy ott a hídon tudtunk volna beszélgetni, de mivel ott arrafele sok eső volt nekik tegnap, ezért jelentős késésben vannak. Úgyhogy elmarad a nagy találkozás, de ami késik, nem múlik, az nekem meg most nem fér bele, hogy itt dekoljak egy napot, vagy másfelet, szóval, hogy mindig az idővel van itt a gond a biciklitúrán, meg nekem a távol, mert mindig sikerül jól túltervezni, de most azért annyira nem, hello. Próbáltam, tehát az első 3 nap az meg lesz nyomva, az első az combos volt, úgyhogy beütött a műszaki gond is. A tegnap se volt azért gyenge, majdnem 100 kilométer volt. Ha minél profibb kütyüjeim vannak, annál kevésbé érdekel, hogy ennyit megyek, milyen szinten. Meg se néztem. Ránéztem egyszer, 96 kilométer volt már itt a vége felé, és a mai nap is körülbelül ennyi, de abban már nincs annyi szint, abban vagy csak 600-700 méter szinten van. Igen, és itt fog engem levinni balra. És akkor ennyi volt a bolt, hát mindegy akkor, mindegy, Dunaalmás, Esztergom, ez lesz. Aha, igen, ezt kéri, igen. Hát akkor jó helyen vagyok. Itt van egy ér, egy kis patakocska, vízesés is van, megmutatom nektek. És most megnézzük még egyszer, mert közben itt a túloldalt megy egy másik, és nekem az kell. Csak én olyan boldogan lefordultam itt. Szóval, hogy ez lesz a híres, nevezetes általéri kerékpárút. Jönnek? Nem jönnek? Így. Tata. Így van, 7,5 kili. Úgyhogy az nincs is olyan messze akkor, meg mi nem foglalkozunk itt a bolttal, hanem majd valahol úgyis előbb-utóbb szembe jön egy, ahogy szokott mindig is. Hogy végre élvezzük a csendes, forgalommentes utazáson, hogy tegnap sokkot kaptam a 10-esen, vagy 3-szor. Egyébként minden tiszteletem ott az autósoké, mert olyan türelemmel jöttek utánam 10-zel fölfele, hogy csak na. Jöttem az Általéren körülbelül 200 métert, és ez az út, amire rájöttem, már teljesíti az egyik gyermekkori álmomat, hogy beleülhetek egy igazi traktorba. Hogy kell ezt? Csak itt szokott lenni ilyen fül rajta, nem? Hogy ez milyen érzés, jaj! Azt a... Wow! Jó, Jézusom! Milyen a gazdája, jó megver.
Íme. Na nézzünk egy kilátást, egy onboard kamera felvételt, kedves nézők. Ilyen egy traktorba a kilátás. Még nincs digitális műszerfal, meg ilyenek rendes mutatók vannak benne, ahogy kell. Fontos az óra, hogyha lejár a munkaidő, akkor azonnal félreálljunk. Sebességváltó, kuplung, minden. Itt lehet edzeni várlira szerintem ebbe a szerkezetbe. Van könyöklő, minden van. Visszapillantó, az nem kell. Igen, a népszerű helyeken 2 kilométerente van pihenő. Na, a 2 néni leelőzött. Én még most melegítek így reggel. Vannak gyönyörű szép lovak. És akkor hát rövid látogatás a Dunánál irány délre, a Dunán túl közepébe, szívébe. És hát ahogy a tegnapi nap is meghozta a magáét így az eltévedésekkel. Most néztem az itinert, amit berajzoltam, hát ott is lesz majd egy ilyen, gyakorlatilag egy függőleges falnak jelöli akkora meredek, hát meglátjuk most. Próbálok okosabb lenni, mint tegnap. Nem is az a baj egyébként, hogy itt felkínlódod, az rendben van, csak mindig az idő, hogy a kitalált dolgokból mit engedj el, mit ne engedj el. De szerintem most is úgy fogok majd innen hazamenni, hogy megint lesz még 3 ok, hogy ide visszajöjjek. De hát ez így van rendben szerintem. Találtam egy ilyen szakravelós térképet, ahol vannak ezek a bringautak. De egyébként elmutogatom nagyjából, hogy tegnap hogy jöttem. Itt Únynál jöttem át Sárisápon. Nagy Sápon nem voltam, lejöttem Bajnának. Péliföld-Szentkereszt, ez egy baromi szép falu, de az gyönyörű szép. És akkor lejöttem Bajótra, és akkor így Újfalunál el. És akkor most jövök itt így végig, egészen itt Neszmély. És akkor innen indultam valahonnan, és akkor most itt vagyok, ezen jöttem végig. Itt a Tatai tó, meg itt a luxemburgi Zsigmond által épített vár, illetve annak a maradványa. Itt fogok jönni egészen Vértesszülősig. Most nekem annyi lesz az extra kör, hogy lehetne jönni tovább, de ide be fogok jönni ide Tardosig, ha minden igaz. De most itt kinéztem egy utat, ami meglátjuk, hogy mennyire lesz gáz. És majd innen vissza Tarjánig eljövök így, és onnan le vissza Tatabányának. Most lehet, hogy akkor annyiban módosítom az utat, hogy Bokodig itt van. Bokodnál én valahogy itt hoztam az utat, de lehet, hogy így fogok akkor jönni, és akkor itt lesznek azok a tavak, itt Oroszlány és Bokod körül, és jönni fogok tovább Mórnak, azt most így nem látom, de kb. Addig terveztem így a mai napot. De ezek mind ilyen kerékpáros zarándoklatok végig. Is lefelé. Szerintem, hogy bemegyek így a végére, mindig a fász kerülget, hogy így nem találom, mikor oda pillantok. Sokat adok arról, hogy hol reggelizek. Íme ez Tata, a Tatai tóval. És háttérben pedig a Tatai vár. Szerintem említettem, hogy luxemburgi Zsigmond építette ezt a várat. És ez a része megmaradt, ott van egy kávézó. Én ott gitároztam elég régen. És akkor lehet csónakázni, nagyon szép sétáló utcában. És úgy döntöttem, hogy itt a várfalba megreggelizek. Hozzá vettem egy tejberist, meg vettem 3 sajtos pogácsot, az akciós volt, és ez mindig 540 forintba került. Akartam a Lidlbe menni, de ott egyszerűen nagyon sokan voltak, meg le volt a redőny eresztve, aztán nem lehetett kilátni az ablakon.
érdekes. 11. alkalommal rendeztük meg ezt a seregszemlét, ugye 13-ban volt az első, minden nyáron, augusztusban már ugye képzőművészeti egyetemet végzett fiatal művészek, általában megyei művészek, országos alkotó. És a másik, hogy ez meg a régi törökkori átjáró, tehát ez egy régi 1500-as években épült bejáró. Ezt látom, hogy ez ásatnak egy csomó helyen. Igen, ez egy ásatás, tehát feltáró ásatás van, ilyen kutató ásatás, hát még nem tudjuk, hogy mit találunk, de reméljük, hogy sok régi emléke. Tálatnézés után akkor elindulok a tavat, itt így körbe kerülöm. Hogy mondjam, mert nem az északi, hanem az észak-keleti oldaláról. És akkor elindulok tovább. Szokásos problémám az, hogy fél 10 van, és még van, nem csináltam semmit, pedig azért most korán keltem. Úgyhogy szokásosan alakul már megint a helyzet. De hát nem lehet elmenni az ilyenek mellett, ugye azért abban egyetértetek, hogy nem szabad. Elhagytam a Tatai tavat, és ez pedig ott a Gerecse már, amit látok, illetve itt elő meg ez a nagy kacsástó, itt pedig egy ilyen kanál is van tőlem jobbra, és itt mi a bringa út, hát ez baromi jó itt, hogy nem az autókat kell hallgatni. Ez tiszta ilyen belga-holland feeling egyébként, ott van ilyen, így hétig is el lehet kolbászolni, hanem kettőig ilyen utakon. A mai nap második látványosság, amit ígértem még reggel, a Vértes Szőlősön, illetve amellett található park, ahol 60-as évek végén végeztek ásatásokat, és megtalálták a Vértes Szőlősi előembernek a maradványait. Szóval ilyen 30 vagy 40 ezer éves leleteket találtak, talán, tehát nagyon durva. Az itt lesz erre felé, nem sokára elhagyom a bringótot, és akkor megyek fel a hegyekbe. És akkor itt elkanyarodok balra, közben már azért mutatom, milyen jó kis kőhíd van. Ezzel a mozdulattal pedig indul a Gerecse túra. 4,7 km 308 szinttel mindjárt is indul. Na hát ebben az igazi jó régi presszóba 370 forintért kaptam egy nagyon jó kávét. Elmeséltem cserébe, hogy honnan jövök, meg merre megyek. Meg meséltem az európai túrámról, hát úgyhogy elmentem mosdóba, vizet kaptam, mindent feltöltöttem, és akkor hát kezdődik a komoly sportfeladat. Szerintem azért valamennyire még a tévén is látszik az emelkedő. Gyakorlatilag a 60-as évek elejéig működött a bánya, amikor meddővé vált, akkor jött Pécsi Márton geológus professzor, idehozta a diákjait terepgyakorlatra, és találtak összetört, égett csontdarabkákat, patintott kőeszközöket, ezt jelezték Vértes Lászlónak, aki akkoriban a Nemzeti Múzeum vezető régésze volt, hogy bizony itt őskőkori nyomokra bukkantak. Egy kicsit szkeptikusak voltak, mert itt még ilyesmi a környéken sem bukkant elő, de azért elkezdték a feltárásokat, és megtalálták azt a Méztufa medencét, amiben az előemberőseink nagy valószínűséggel tanyát vertek. Az első emberi maradvány az egy 6-7 éves gyermek tejfog töredékei voltak. 1965. augusztus 21-én pedig megtalálták ezt a bizonyos, hát most már Homo heidelbergensis névvel illetett, Sámuel néven elhíresült egyik előember ősünket. Aztán találtak állatfeldolgozó helyet, ősbölénycsontokkal, szintén patintott kőeszközökkel. Egyébként ezekből, már mind a patintott kőeszközökből több ezer darab került elő. Egy része ugye a munkaeszköz volt, más része pedig a hulladéka. Tehát azért volt ilyen sok. Szintén több ezer darab levél lenyomat került elő, toboz például ott majd látható. Ezekből ugye a legszebbek vannak itt kiállítva. Állatlábnyomos felszínt találtak, a világon elsőként itt találták meg a tűz kezdetleges használatának a maradványait,
állati maradványok, fogazatok, tehát nagyon-nagyon sok minden került elő, sőt, még a méztufából polleneket is tudtak kimutatni, hogy ugye milyen virágzó növények voltak. Szóval azért annyira híres ez a vérteszőlősi lelőhely, mert itt egy olyan komplex lelet együttes került elő, ami akkor még a világon sehol. Na most a lábnyomos felszínre visszatérve, ott ugye az úgy alakult ki, hogy először itt volt az ember, tehát akkor volt a tűzrakóhely, akkor maradt itt, 330 ezer évvel ezelőttről beszélünk, és utána egy folyó birtokba vette ezt a területet, tehát majd ha fogja látni, egy épületben van abban a sokszolgáltatóban, egy olyan durván 40 ezer évnyi különbség van a kettő között. Tehát előbb volt itt a Samu, aztán a későbbiekben ugye ez a folyó birtokban vette ezt a területet. És akkor ugye az akkor itt élt állatok, illetve hát először is, bocsánat, rosszul mondom, először is új medret talált magának a folyó, és utána maradt itt egy ilyen lápos, dagonyázós, nem tudom én, hely, ahova inni jártak az akkor itt élt állatok. Négy lábnyomot tudtak pontosan beazonosítani, az orrszarvújét, a bölényét, az óriás szarvasét és az óriás medvét. Azt azért hozzáteszem csak zárójelbe, hogy találtak egy olyan lábnyomot is, ami nagyon emlékeztetett az emberére, sokáig annak is vélték, de aztán a későbbiekben addig-addig vizsgálgatták, hogy nem tudták azt 100%-osan bizonyítani, úgyhogy inkább egy kistestű ősmedvének a lábnyom töredékének tudták inkább beazonosítani. Annyit még az élőhelyéről, hogy az egyik fala valamilyen szerencse folytán egybe maradt, és azt is feltárták lépcsőzetesen, ugye a legalsó a Samukora, az lesz leginkább tele leletekkel, csontokkal, kőpatintott kőeszközökkel, és szintén 20-40 ezer évenkénti lerakódásokban az ő leszármazottainak, a visszatértének a nyomát is megtalálták, akik már a Neander völgyi ősemberek voltak. Na most ehhez még annyi kapcsolódik, hogy Tatán az Ötvös Gimnázium alatt is van egy lelőhely, hát tulajdonképpen arra épült a gimi, és ott pedig mamut koponyák vannak beékelődve a sziklába, és azt beazonosították egy ilyen neandervölgyi hordának a hátrahagyott. Ők mamutot, 100 000 évvel ezelőtt mamutot dolgoztak fel, ami előemberősünk pedig a bölény hagyta hátra nekünk, a bölénynek a maradványait. Remek bemutató után, akkor azt érzem, hogy ismétlődik a tegnapi. Na most volt egy tolós szakasz, egyébként nem meredek, csak akkora kövek vannak, hogy egyszerűen elpattan a bicikli, és ott majd megint. 9 kilométert kell menni az erdőbe. Az itiner szerint. Úgyhogy ez lesz most a feladat. 11 óra van, azt gondolom, hogy ezzel így kora délutánig el is fog menni az időm, úgyhogy a csókakői várat szerintem mára már elengedem, viszont a bokodi tavak, az úszó falu néven reklám, azért most a kocsmában azt mondták, hogy azért az barokkos túlzás, hogy azért az falu, azok ilyen horgás tégek. De egyébként tábor szempontjából lehet az még jobb lenne, mert ott valakivel meghivatom magamat egy négyzetméternyi helyre. Hát igen, ez itt jó, ezt elengedjük. Meg félek, hogy nem az miatt, hogy elesek is, hanem hogy kivágja a gumit, mert éles kövek vannak. Na hát akkor hajrá! Olyan méretű lelki béke van rajtam, minden szempontból. Ja, amiket egyébként berajzoltam, tehát aztán eljátszom itt, hogy így meg úgy nem érek, hogy igazából emögött az van, hogy annyira édes mindegy, hogy elérem-e vagy sem. Eljöttem magam jól érezni. Ilyen helyeket most tényleg az a bicikli út, ez baromi jó, de most az ott úgy elmegy minden között, meg bevisz mindig a legdrágább cukrászdához, meg a kávézóhoz. És én tudom nagyon, hogy a modern kerékpárosoknak erről szól a túrázás. Nekem nem, nekem erről szól a túrázás. Mert én nem akarom megúszni a szívás részét. Nekem ez ugyan része, és ez nem negatívum, hanem
ez így teljes. Egy olyan nagy baj nem lesz, ha beérek az erdőbe, mert igen pusztulat meleg van már most. Úgyhogy legalább még ott hűvös lesz. Beértem egy erdős részre, mert egyik pillanatról a másikra nagyon jó lett a klíma. Már most akartam, hogy az út is, de az már látom, hogy ott megint gáz lesz, viszont innen elkezd majd nagyon erősen emelkedni. Ami meg azért jó, mert legalább összegyűjtjük a szintet végre. Így, hát megyek, ameddig úgy érzem, hogy jó. Itt a mosások meccesek. Hopp. Na, elég ismerős pillanatok az előző részből. Hát pedig itt akar hozni. Megfejtettem, ez a pirosra látszik egyáltalán, mutatom így. Ez, ami nekem be lett rajzolva, de az konkrétan itt kell bemenni, tehát hogy azt hagyjuk. És van ez a fekete, az ez lesz, tehát hogy ezen azért lehet tolni. Úgyhogy átmegyek most, nem akarom magam összemarni. Nem mutattam tegnap, azért összemartak, nem csak belement a gatyámba, de jól összemartak azok a tüsték, azon úgy viszketett ma reggel is. Konszolidálódtak a dolgok. Zürichből kaptam egy levelet a múltkor a Nemzetközi Gewehr Inquizíciós Centerből, hogy amennyiben nem készítek egy videót arra, hogy a kavicsos biciklimmel kavicsos úton megyek, és nem kocáskodom itt a tükörasfalton, akkor bizony mágián megégetnek, és a hanvaimat szétszórják. Úgyhogy ezt elég komolynak vettem, ezt a fenyegetést, úgyhogy most hát ezért kanyarodtam le a finom és sejmes által éri kerékpár útról ide. Azt a mindenit nézzétek! Első kilátás, azért érzik, hogy erős emelkedik az út, én most így kicsit van szünet a fákba. Azt hiszem, hogy innen jobb. Végig. Igen, és akkor a gerecse ott megy, végig húzódik. És én azt csinálom, hogy a nyugati feléből átmegyek a keleti oldalára. De majd egyébként ott vissza fogok kanyarodni, tehát az ott Tatabánya, ahol azok a bányával kapcsolatos ilyen épület mamut maradványok láthatóak, és a napom további része, ha jól láttam az iránytűt, akkor ebbe az irányba fog menni. Olyan vaksi vagyok, hogy itt álltam az elő 2 méter, és itt van egy ilyen toli pihenő, ez egy ilyen hinta, hát fantasztikus, itt a szerelmeteket itt meghintáztatgathatjátok, hogy ilyen panorámára lehet a szerelmünkkel, ilyen panorámára lehet az európai reneszánsznak hódolni ilyen kilátással. Nincs arra erdő, Jézus Mária! Nagyon brutál. Igazi jó hűvös van. Itt megállok pihenni, mert én ezt tudtam, hogy ez itt lesz. El ne dőjél. Hát a kedves legyeket próbál minden elhesegetni, pedig fürödtem tegnap. No hát, itt bizony van egy ilyen templom maradvány. Íme a Kovácsi falu Szent Péternek felszentelt plébánia templomának romjai láthatóak. Itt van egy rekonstrukció, hogy hogy nézhetett ki. Ez egy nagyon kis alapterületű, picit ilyen eltúlzott 8-as alakja van. És ennyi az egész, ezt nézzétek meg. Így. És amelyek a bejáraton. Ez a templom, és ez itt az oltár. Íme. Az ott nem tudom mi. Így. Havasi cincért láttam a Mátrában, ott ment el mellettem az úton. És azt hiszem, hogy fekete gólyákat filmeztem akkor az általéri kerékpárúton. Közben lemerültem, van itt egy ilyen szabályzata, hogy csinos hölgyeknek lovagolni lehet, lovaskordizni is lehet, nem úgy, mint a román autópályán, lehet bringázni, kutyusozni, meg gyalogolni. Nem lehet felhozni farkaskutyát, nem lehet szemetelni, letépni a virágot. Ez nagyon helyes, hogy ezt nem lehet. És még az is helyes, hogy autóval nem lehet bejönni.
Ja, itt már akkor lenne 3 kézműves hamburgerező, az biztos, meg 6 wellness szálloda. Ez lesz az aperitív, vértes szőlősi kocsmavíz. Ez lesz a leves, sajtos pogácsa, és ez lesz a második. Egy 2 Michelin csillagos csokoládés műzi szelet. Még egyszer mutatom, ilyen környezetben, így. Úgyhogy jó ebédhez szól a madárcsi csergés. A Gerecse a Dunántúli középhegység, azon belül a Dunazug-hegység csoport része. Északon a Duna folyama, keleten a Zsámbéki medence, délnyugaton a Tatai medence, míg nyugaton a Kisalföld határolja. A Gerecse mészkőhegység. A hegységben jelenleg 455 rövidebb, hosszabb barlang található. Néhány barlangban páratlan gazdag régészeti, ősnénytani lelőhely, ritka denevérfajoknak vagy nagyszámú denevérlakóinak ad otthont. A Gerecse hegység arculatát tölgy és bükkerdők határozzák meg, amit a sziklásabb részeken bokorerdők és sziklagyepek tarkítanak. A hegység értékét az adja, hogy kis területen belül egymás közelében igen változatos élőhelyek találhatók meg. Akkor elindultam tovább, egy picit pár méterrel arrébb már egy nagyobb elágazás után elindul egy kis lejtmenet. Nem tudom, ez Tardosig tart-e. Volt egy tábla, 5,5 kilométerre van Tardos, ahova tartok, még itt az erdőbe. És 440 méterre jöttem fel úgy hozzávetőlegesen. Az igazság, hogy nem kalibráltam az órát, úgyhogy nem foglalkoztam ezzel. De hogy ilyen magasságot kell elképzelni. Egy gyönyörű szép erdő. Végre ilyen földutasabb rész lett, ez már egész sima. A kövek jól megpattogtattak. És akkor hát volt egy visszaereszkedés, most már megint emelkedik. De egyébként nem olyan vészes. Nagy gyönyörű ez a csend. Viszont így az embernek így nyomja a fejét. Látom az aszfaltot. És akkor át is értem ide belső részére, kávé. Itt voltam az elmúlt 2 óra hosszába bent. Nagyon remélem, hogy megérte ide legurulni, mert olyan brutál lejtő volt, hogy ezen bepisi lesz, mire vissza kimászok a főútra. Azon kívül, hogy baromi jól néz ki ez a mészkőhegység, olyan nyaralók vannak, mint a Hollandiában lennék. Láttam jó éttermet, és így vaj, mindenem is összefolyt, mindenem. Még az is, aminek az étteremhez semmi köze. Ja, most erőst elgondolkodtam, most visszafele eszek, akkor nem fog bírni kimászni ebből a katlamból, ahol begurultam, és én mindig gurulok egyébként. De 300 méter múlva be kell menni ide belülre, attól félek. Amik emiatt gurultam be, tehát nem keveset. Ez visszafele, ez egy óra mászás lesz. Igazából én nem a tó miatt jöttem le, hanem lett volna itt valami erdősétányszerű valami, de lehet, hogy benéztem. Úgyhogy nagyon jól nézzétek meg ezt egyébként gyönyörű tavat, és dicsérjétek meg, mert ezért nagyon kinkeserves árat fogok mindjárt fizetni visszafele. Igen, hát ide programoztam egyébként, tehát hogy jó helyre hozott. Nagyon könnyelmű voltam otthon a laptop mellett. Ez, tudom, ez egy 200 méter szintet simán kigurultam lefele. Úgyhogy ebből sírás lesz itt. Jaj! Na meg most itt mi van? Puh. Hol kell itt átmenni? Jaj, csúszik a vízén. Vastalpú cipő. Egyébként tényleg jó így
kisgyerekkel lehet itt bóklázgatni körülötte. De ez a mászás, ez túl nagy ár volt érte. Az a baj, hogy tudom, hogy bennem van a hiba, de ez a fajta turizmus, ez engem teljesen taszít. Te ezt egy ilyen helyre leparkolsz és eszel, ott ülsz és eszel. Tudod, biztos, hogy ez jó, de ez nem tudok mit kezdeni. Legalább figyelj, kicsapták a sátrat, azt napoznak. Egy gyönyörű hely, focipálya van minden. Maga ez a Tardos falu is szép. Ez egyébként ilyen szlovák is félig meddig, mert nagyon sok ilyen hivatali dolog ki volt írva szlovákul. Nem vagyok messze a határtól. Éttermet kihagyom. Be akartam időni egy kávéra, azt mondta néni, hogy zárva vannak. 2 nyit, viszont volt olyan aranyos, hogy megtöltöttük a kulacsokat vízzel. Úgy döntöttem, hogy ilyen ékopra kimászom az emelkedő, 2,5 kilométer lesz, és akkor majd Tatabányán nézek valamit, ott viszont mindenképp. Az utam egyébként 110 métert gurultam a főúttól idáig lefele, és azt kell visszamászni. Megért volna egy pár perces jelenetet, az az akadémiai vita a futballról, ami a kocsmában mellettem volt. A fiatal emberek a sör és a cigaretta mellett fényezték magukat, hogy, hogy milyen jól tudnak focizni. Hát fantasztikus volt hallgatni. Kegyetlen. És minden igekötős ige mellé egy G-betűs szót használtak, ami egy trágár kifejezése egy bizonyos szaporítószervből távozó nedvnek. Föltekertem, hát itt elgondolkodtam itt ezen, hogy milyen lehet itt élni ezekbe a falvakba, és milyen nehéz lehet az, amikor így nem találsz olyan embereket, akikkel meg tudod magad értetni. És közben még ezen itt jól el voltam, addig fel is értem. Íme, onnan jöttem, vagy 1,5 órája, úgy ott másztam ki az erdőből. És akkor Tarján fog következni. Szóval ezért fölveszem a sisakot. Ez nagyon jó! Na ehhez mit szóltok? Ugye nehéz bármit, és ezt meg kellene lefotózni. És már nyilván meg megint szemben nappal. Innen jöttem át. Jöttem át. És egyébként maga a nagy gerecse az nem látszik, de ezen az oldalon van. Ezért szeretem a kerékpártúrat, és ezért csinálom, ezekért a pillanatokért. Leszámítva a villanyvezetéket, de milyen gyönyörű, hát komolyan csodálatos, csodálatos.
Be is értem Tarjánba. Hát kérem szépen, ez is egy ilyen félig meddig német ajkú település, és hát nem a legcsóribb. Kula bácsi süt nekünk grillt. Lehet, hogy nem akarom megkóstolni. Csak Kálvária. És kezdődik az enyém is. Megvan az étterem. Tatabányai Aldiba lesz a szokásos Michelin csillagos evéd. Ide beparkolok az üvegfalhoz, aztán bemegyek bevásárolni. Megrendeltem a fogást, meg is jött. Úgyhogy 2300 forintért, és lesz egy jó tömény pizza. Nagyon-nagyon kívántam ezt a sonkarolládot. 50%-kal le volt étekeve saláta, desszertnek lesz egy túrórudi, a kakócsigát elviszem. Hát lehet, hogy éklémet is elviszem, nem tudom, hát csak vicceltem, megeszem azt is. Meg egy jeges kávé. Ez most itt, ezeket így meg fogom enni. Az van, hogy 3 óra 11 perc van, és hát azt a három kis pogácsát, meg egy hasonlót tettem a Interspárból még reggel, és ennyit kajáltam ma, úgyhogy nagyon SOS étkezési problémáim támadtak. Hát én itt így árnyékba letanyáztam ide az Aldi szélébe. Narosdás kezdődhet a munka. Egy bajom van, hogy olyan izotóniás italt nem találtam, mert kicsit úgy megnyomott most megint az az emelkedő. Most érzem, hogy ugye megfáradtam egy pillanatra, de lehet, hogy majd bemegyek a Müllerbe is venni valamit. Hát majd meglátjuk. Ez viszont, nem tudom nektek, ez ilyen tormás sonka, meg ez meg saláta, és most nagyon-nagyon kívántam a sósot, ugye, mert édeset ettem egész nap. Fantasztikus ebéd után, ha már Tatabányán járok, akkor pont erre hozott az út, és elvileg itt van a múzeum, a bánya múzeum. Ha be lehet menni, vagy nem tud drága, akkor mindenképp bemegyek és szép nézünk, akár itt is. Skanzen ez. Tulajdonképpen igen. Ah, lesz tárlatvezetésem is. Úgyhogy bejöttem, hát ezzel is el fog menni az idő, azt mondta a hölgy. Itt nem öltöző szekrényekbe tették a ruhákat, hanem a plafonra húzták fel, azért, hogy a ruha másnapra is megszáradjon. Ennek a kiugrónak a másik felén volt egy kazán, ott fönt nyomta a meleget, és megszárította a ruhákat, hogy másnap fel tudják venni. Nyári időszakban pedig a szablakokat nyitották ki, és úgy tudták megszárítani a ruhákat. Még egyet megmutatok, mert ezeket a hangszereket a Lois Viktor készítette, aki a szobrokat kint elől. Igen, azt láttam. De sajnos nem megszólaltathatók, csak ez az egy, ő a Gigant nevezető, és brutál jó hangja van. Az igen. És ezt a csövet fogjuk látni a bányában, ez egy levegőztető cső, ezen keresztül tolták le a levegőt. Ez egy nagy szekund hangköz. Igen. Az igen. Sajnos a másik is ilyen hasonló jóság volt, de már ő hangolódott. A felesége koreai, és itt találkoztak őt a tábor alkalmával. Az egyik annak is van a koreai vonások a szoborban. Igen. De nem. Mondjuk a tatabányai fiatalok nagyon oda tettek neki, hogy tönkre menjen, mert a talapzata alacsonyabb volt, mint a mostani, és a madárnak volt egy ilyen tojócsöve, ami leért a talapzatra, és belemásztak, ezt kikezdték, felmásztak rá, belemásztak, és sok tollát ellopkodták, mert vörös részből volt. Na most az, hogy lukakat raktak a madárra, azzal azt érték el, hogy befolyott a víz, és a korrózió tönkretette. Annyira, hogy már mozgott, remegett egy nagyobb szél alkalmával, a város pedig már félt, hogy lerepül ide a városba, ezért 1990-ben levették a hegytet. Az egyik, ez túl nagy.
Karéznek hívják, felolvasást jelent. Itt tartották a továbbképzéseket, de ezen dolgoztatban minden nap idejöttek legelőször, amikor felvették a ruhájukat. Az első dolgok az volt, hogy ebből a Márta tábláról levették a saját éveküket. Ezt a táblát sokféleképpen nevezik az ország különböző helyén, igen, márkának, igennek, jobban eszembe jött. Beszívták a levegőt, és ezen a szénporbetétes készüléken keresztül kapta a levegőt. Nem lehetett benne sietni, futni, mert akkor nagyobb bajt okozott, mint amennyit segített. 45 percet bírtak el a levegőt venni, 45 percet tudta megtorlani életét annak, aki bajba került meg. A geológusok dolga az volt, hogy feltárják a széntelepeket, kutató fúrásokkal meghatározzák, hogy hol, milyen mélységben, mekkora telepek vannak. A mérnököknek az volt a dolga, hogy az adott időben, mert ugye nem mindegy, hogy a 20-as évekről beszélünk, vagy a 60-as, 80-as évekről, de mindenhol ugyanaz a tészta, tehát ki kellett találni, hogy a legoptimálisabban tudják felhozni abból a mélységből, a legegyszerűbben, legolcsóbban a szenet. A geodétáknak pedig az volt a dolguk, hogy minden nap lementek a bányába, és napra kész méréseket végezzenek, ugyanis a bányában lent ugyanolyan térképek készültek, vagyis a bányáról oda lent, mint itt a városok utcáiról. Három településsel, Bányida, Alsó-Galla és Felső-Galla. Itt az egyes aknánál 1896-ban kutatófúrásokat végeztek, és megtalálták azt a 6 méteres szénréteget, amire alapozva létrejött a MÁK-MT, magyarul állami közszénmár társulás, és ez a MÁK-MT elkezdte azt a hihetetlen infrastruktúrát, amivel elkezdődött itt a nagy fejlődés. Elkezdték építeni a hatajtósokat, iskolákat és kórházakat építettek. És elkezdtek ide csábítani a földeken dolgozó embereket, mégpedig négyszeres fizetést ígérve nekik. A négyszeres fizetésen kívül iskolába járhattak a gyerekek, orvosi ellátást kaphattak, tehát négy nagyon klassz dolgot kaptak. A gyerekek iskolában a hatalmas dolog volt azért, mert az 1900-as évek elejéig
a gyerekek nem jártak iskolába. A fiúgyerekek is csak azok jártak iskolába, akiknek a szülei pénzes volt, tehát ügyvéd, vagy bíró, vagy valamilyen pénzes ember volt. A lánygyerekek pedig abszolút kuka, ők maximum férhez mehettek, gyerekeket szülhettek, vagy dolgozhattak a földeken, úgyhogy ez hihetetlen dolog volt, hogy itt a lánygyerekek is lehetőséget kaptak arra, hogy tanulhassanak, és aztán arra is, hogy tovább tanulhassanak. Hiszen a 20-as évekig nem is volt lánytanító, hanem csak férfi tanárok tanítottak. Kikettünkkel. Hát ott elvették, kijöttek ide, hogy majd nem ennek a lányába, és az első dolgokat, hogy felakasztották oda a falra, oda, ahol a beosztásuk volt. Mert a véget érte az aznapi munka, akkor az első dolgok volt, hogy onnan elvették, és visszavitték a falészbe. Mégpedig azért, hogy tudják ellenőrizni, hogy ki maradt lent. Aki nem vitte el, az nem maradt lent keresni. Ha elfelejtette és nem vitte vissza, azért nagyon nagy volt a büntetés, akár ki is rúghatták. Ez ellen, hogy az ott térdel és már is szájjal, ilyen nyitott szájjal kellett utazni. Miért? Azért, mert ez alig 4 méter per szekundumban zuhant bele oda a sötétségbe, ami a szabad esés határa. Azt mondta, tehát 286 méterre ment le, a bányászok, én utaztam ezen a liften, úgy képzeljétek el, hogy akkor volt. Úgy képzeljétek el, hogy nem kapcsolják fel a lámpát a kasból, mert spórolnak vele, úgyhogy beszállsz a liftbe, becsukódik és egyszer csak bezuhant a sötétségbe. A kapaszkodás és a rogyasztott láb pedig azért kell, mert a fékezésnél, mert ez hosszú drótkötélpályás lift, a fékezésnél van egy ilyen jellegű mozgása a liftnek, hát azt kell kiegyensúlyozni, mert ha ezt nem teszed, akkor esetleg oda bezuhansz. Minden nap, minden műszakban egy ember a felmenet a lépcsőre, és ellenőrizte a drótkötél állapotát. Ha a drótkötélen szakadást találtak, akkor itt alulról vissza lehetett fogni, ha kicsi volt a szakadás. Ha nagyobb szakadás volt, akkor a másik helyre átvette a másik dolog az egyiknek a munkáját. Ez egy F6-os frontfejtőgép. Jelenetet rendeztek be egy másik típusú tartórendszerrel. Ezek ilyen hidraulikus támok, amiket így raktak addig, amíg haladtak előre. Tehát a hátsókat kivették, ott előtte ment a kitermelés. Ugye a kitermelt anyagot nem biztos, hogy szén, azt elszállították, és a hátsókat pedig rakták előre. Vágatok voltak, ahol ugye feltették a szenet, és hogyha sok volt egy ilyen kővágatban, akkor előbb-utóbb összejöttek oldalt. Ezek hosszan nyúltak be a föld alá. És innentől pedig a bányászok életét fogjuk megtekinteni. Ilyen hatajtósokba költöztek be, akiket ide csábítottak. Ez a hatajtós mondjuk most ötajtós, mert volt olyan is, ami ötajtós volt, mert egy lakás nagyobb volt a többinél. Ezek ilyen 30 négyzetméteres lakások, egy szoba, egy konyha, a WC az itt kint, ez a zöld ajtós pottyantós, és a víz pedig az utcán volt. Figyelj, hogy a Saninak ilyen nyavart. Miért? Fura dolgokat. Olyan is terült hangot eszélni. Nem baj, de... Van ilyen. Igen. Akarod, hogy beszéljél? Kis részem.
Szerintem ilyen sarasúlyában volt. Anyunknak is, ugye milyen zöld van. Van meg egy kutyó. Ó, de jó. Ugye? Nagyon szép. Ilyen színe van. Ilyen színe van. De nem voltál bányász? Nem voltam. Kozmetika, az biztos nagyon megváltoztak. Gyertek picit, ha sürgessenek benneteket, mert fél hatkor zárják a házakat, betelni azt. Mikor is meg? Én tudom, hogy ez egy kerékpár túra, de fenyegettelek benneteket azzal, hogy lesznek ilyen történelmi érdekességek, és azt gondolom, hogy ettől jobban időzíteni nem is tudtam volna, tehát egy picit a tálatvezetés erejéről lemaradtam, de vigyáztak a bringámra, bemehettem, és hát az a helyzet, hogy 6 óra lesz 20 perc múlva, és még itt vagyok Tatabányán, úgyhogy annyira súlyos volt ez a tálatvezetés, hogy le kellett egy picit üljek így visszakattani, visszalendülni a túrára, meg hogy megnézem, hogy egyébként merre is megyek tovább, mert fogalmam nincs. Ezt a hatalmas tornyot és gyárat már láttuk a gerecsei mászás alkalmával a levegőből. Bánhidai erőmű pontosabban. Elég brutális. Elindulok tovább oroszlány, illetve mor felé, elég megcsúsztam az idővel. Egyébként meg jól kijött a dolog, mert a legnagyobb melegekben pont az erdő sűrűjébe, meg benne a múzeumban voltam, most meg már megint kellemes. Annyi, hogy ilyen nappal szemben megyek, de hát most ez van. Meg rájöttem, hogy spórolni kell kicsit a memóriakártyával, mert egyet hoztam el, és hát még közel nem vagyunk a végén. És azt gondoltátok reggel, hogy szőke, dekoratív, erotikus orosz hölgyeket fogok nektek itt estére hozni. Hát, akkor bizony nagyot csalatkozhattok, mert én erre az orosz lányra gondoltam. És hát ő is értem, 7:30 van, másfél órán van még naplementéig menni, úgyhogy hát necces lesz a mai célt elérni, de hát megyek, amíg megyek. A bokodi úszófalut viszont el fogom érni, ha minden igaz. És utána egy feladat lesz, hogy most mondhatnám azt, hogy eddig még nem szokásosan, de amúgy szokásosan táborhelykeresés funkció veszi majd kezdetét. De azért, ha találok olyan oroszlányt, akkor fogok mutatni nektek, jó? Megígérem. Hát ideig tudtam így bejönni. Ezek itt a bokodi úszófalvak. Kicsit hajaznak ezekről a dél-ázsiai, vietnámi házakra, amiben laknak is, de egyébként ezekben laknak, mert ilyen ülő is, meg ilyen horgástég, de nem tudok bemenni.
egyre jobb helyre hoz ez a navi. Szóval aszfalt lesz itt megint. Szuper. Aztán, még ha ilyen is. Ám mondjuk a múrva jobb volt. Az van, hogy nem mentem be jobban ezekhez az úszós tégekhez, mert annyira szembesütött a nap teljesen, nagyon alacsonyan, hogy alig tudtam rendesen lefotózni. És az abban, hogy drónt összerakom, ez egy csomó idő, és az is ilyen nagyon rossz fényű lenne. Mert nagyon is sokan voltak, úgyhogy hát egy snittet csináltam aztán. Már most annyi lesz, hogy menni kéne, meg táborhelyet kell keresni, ez a cél. Mai nap van még egy órám, és elkezd sötétedni. Oroszlánynak kifogtam azt a részét szerintem, ami nem épp a legpompázatosabb. Ilyen garázssor, meg ezek a gyárak. Hát gyerekek, egyre jobban alakul. Ilyen úton kell átjöjjek. Sziasztok, elnézést, itt ki lehet jutni valami útra? Na, a 16-osi bánya útra. Azt, aha, mert nekem mutatja itt a navigáció, de... 200 méter. Jó, jó. Na csak látom, hogy kocsival bejöttetek valahogy. Jó. Aztán vagy balra Pusztavánnak mész, vagy... Az kell nekem Pusztaván, igen, igen. Akkor balra van, jó. Balra. Köszönöm és szépen. És ne térjél a főútról, csak végig menj a betonon. Végig, jó, végig jó, jó. Köszi szépen. Köszönöm szépen, sziasztok, szép estét. Azt nézzétek. Micsoda fények. Mintha égne az erdő. Mintha égne. Gyönyörű, szép. Hát, itt lenne táborhely bőven, de még megyek egy tízes legalább. 20 kilométer van a trekkemből, abból van még vagy 200 méter szint. Hát annyi nincsen, 150. Úgyhogy az már nem lesz ma meg. Itt van egy falu, azutánig el kéne legalább jutni. Nap utolsó sugarai. Hát élni tudni kell. Köszönök tőletek, mert reggel kelek, mert megyek korábban, hiszen el vagyok maradva a már a tervezettől. Úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nekem azt gondolom, hogy ez volt a túráim alatt az eddigi talán legtartalmasabb nap. Mind a látványt, mind a földrajzi dolgokat, mind a történelmi dolgokat tekintve. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek. Várlak benneteket 2 hét múlva. Sziasztok! Ha tetszett a műsor, a film alatti szuperköszönet gombon keresztül meghívhatsz egy kávéra vagy egy fagylaltra.
ha pedig a csatorna tagságot választod, hamarabb és reklámmentesen érheted el a tartalmaimat. Most pedig nézzük, mi várható a következő részben. Tartottam most egy rendes kávészünetet. 12:30 van, kegyetlenül nyom a meleg. Röhöghettek, a Google is tud. És ezt meg is szívtam, most úgy látszik. Aha. Egy szembe felvétel, azt hittem, ami kutya mászkál, ott az a automata fűnyíró.